van. Dénike, ide hozzám! Azonnal szólja a felsőbe, és nézed jó körül, hogy felkészülhetem el az állatok télapó fogadására. Hamarosan megérkezik világjáró körútjáról, és azt szeretném, ha meglepnénk őt egy kis ünnepséggel. Parancsod rá, már is leszünk a felséges tündér királynak. Könyörgöm, drága mamácska, hadd menjek én is velük, na halálra unom magam ebben a fényességes kárkázatos palotában. Szó sem lehet róla. Te vagy az udvar legkisebb tündérleánya. És szele burzi természeted miatt mindenki csak szélvész kisasszonynak hív. Annyi rakoncátlanság és pajkosság szorul beléd, hogy még esetleg tönkre tennéd az ünnepségünket. Nekem most mennem kell, és te is ide. Csak azért is udvaros vagyok, senki sem tudhatja meg, hogy magamra terítem ezt a fokos könyveket, és itt senki sem ismer fel. Ez
volna, hogy már megint a szélvész kisasszony keze van a dologban. Mondd csak, édes lányom, te követted el ezt az otromba tréfát? Igen, dél. Rosszaságot, vajgosságot sokát ültem. Most már azonnal hozd rendbe, amit tönkretettél. És büntetésből kiőzlek a tündérfalutából. Mi pedig menjünk hamar. Télapó eddig. Látod, kedves szalmenemben, most már én is épp olyan magányos és hangtalan vagyok, mint te. Miért is voltam ilyen meggondolatlan? Most együtt ünnepelhetnék a többiekkel. Ide hallom vidám kacagásukat. Jaj, nekem most hová menjek? Jaj, nekem! Jaj, nekem! Hát te, kedves öreg, ahol mit csavartozol? Szomorú vagyok bizony, mert három napja nem ettem remicát. Nincs egy falat kenyerem sem. Ó, hát emiatt egy csepet sem húsult. Van nálam finom keksi, ide néz, meg piros alma és cukorka is. Ezt mind neked adom. Nagyon finom, egyenes a tündérfalutában tárolni. Tényleg nekem adod? Csak nem tündér vagy magad is. Igen, az voltam. De sajnos az anyácskám a tündér királynő elzavart otthonról, mert tönkretettem az egyszerűen szép karácsonyát, amit télapónak szántak megvetetésre. Csak nincs valami bajod, fáj, talán találkod? Bizony, nem messze innen, mikor éppen hazafelé igyekeztem kis igazeszámból, a szarvasai mind szerte szaladtak, nekem pedig megsérült a lábam. Na hát, mutasd csak! Tündérfalutában megtanítottak egy kis gyógyító varázsiséget. Lenc ember csak ére óra, tűnjen sebb a varázsszóra. Na hát, már is sokkal jobban érzem magam. Te igazán remek és tűnél vagy, és a szíved is maradt. Tényleg így gondolod? De várj, először megkötöm a lábad. Nem értem, hogy hol marad ilyen sokáig télapó. Már réges rég itt kell lenni. Hol lehet? Megtaláltuk az erdőben. Szárnyát pedig felborulva az út mellett. Gyere, keressük! Jó. Ó, de hiszen itt van! Kedves télapó! Csak nem történt valami bajod? Széket! Csak nem te követtél el megint valami rosszaságot? Éppen ellenkezőleg. Megetetett és meggyógyított engem. Igazán hálás vagyok neki. Kérlek, kedves tündér királynő, bármit is követette az a kis tündér parancsa, bocsáss meg neki, mert arany szíve van. Legyen, ahogy kívánok. Mi pedig induljunk gyorsan, és készüljünk az ünnepségre. Örülök, hogy ti örültök. Örültök, hogy én örültök.
hegyeken, völgyeken, széles hómezőkön átjöttem. Nem volt könnyű. Siettem, mert tudtam, hogy itt csupa jó gyerek vár engem. Elnye, hát ti meg miért öltök olyan nagyon? Tőlem nem kell félni. Én a jó gyerekeket nagyon szeretem. Mit hallok, hogy nem jó gyerekek? Na, azt már nem hiszem. Csak akkor, hogyha ők maguk mondják, hadd halljam. Igen, igen, te rá, hogy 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 te rá